kötelező állami és önkormányzati feladaton túl megpróbáljuk azokat a feladatokat is ellátni, nyilván az erőforrásaink birtokában, amit a fenntartó felkérésére végzünk. Így az egyik legkiemeltebb ilyen munkálatunk most már hetek óta a Főutca és Csontos Károly utca közötti patikát, illetve katolikus iskolát, művelési központot érintő járdaszakasznak az építése. A holnapi napon már töltjük fel a tükröt, és reménység szerint betonozás is fog történni. A cél az elsősorban az, hogy a katolikus iskola főtér felüli, Hősök tere felüli bejáratát föl tudjuk szabadítani az építési terület alól, tehát ez már a tanémító során ne legyen akadály senkinek se, és természetesen folytatjuk tovább. Ezen a területen egyébként még jelentős munkák várnak ránk, de ezt követően már tudjuk azt, hogy a katolikus templom körüli régi, feltöredezett, részben föliszedett aszfaltburkolatú járda térkővel való borítása is már az intézmény feladata lesz. Ezen túlmenően természetesen a patkázás, a csapadékvíz csatornákkal szállása kiemelten fontos terület, annak ellenére, hogy most éppen nem esik az eső, de ugyancsak fontos és kiemelt beavatkozási terület az intézmények közvetlen környezete, hiszen a hétvégén, jövő hét elején már reménység szerint, ha csak nem szól közbe valami más, akkor tanévító ünnepségek lesznek. Így a Bajcsi utcai óvodánál, az alsó óvodánál, a Széchenyi iskola környékén jelen leszünk, és lehetőség szerint megpróbáljuk rehabilitálni a területeket fűkaszállásokkal, parkolók felfrissítésével, patkázásokkal, gyomírtással. Mindemellett tanévnyitó lesz jövő héten a Móra iskolában is, ott egy rendkívül rossz állapotú melléképület, raktárépület került lebontásra néhány héttel ezelőtt, ott nekünk nulláról kell gyakorlatilag egy trapézlemezzel fedett új raktárépületet kialakítani, az induló óvodának elkeríteni egy udvarrészt, azt kitakarítani, járdát építeni, és a szennyvízvezetés problémáit is orvosolnunk kell az intézmény területén. Ez önmagában is akár több hetet vehetne igénybe. Nekünk néhány napon belül kell ezeket a problémákat megoldani.